Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Most megtekintjük azt, hogy milyen fordulat, milyen nagy, sorsdöntő változás történik nálad a közeljövőben. Itt ez a három kártya középen utal a te jelenlegi helyzetedre. Te állsz itt a középpontban, és az a fontos, hogy te hozol itt döntéseket, és te irányítod az eseményeket. Itt mögötted látható ez a hajó. Lehet, hogy még nem látod, de ez a hajó jelenti a reményeket, azon kívül egy utazást, külföldi kapcsolatokat. Ez az út lehet egy belső út is, és itt a kígyó, ez utal gyógyító hatásra, gyógyító erőre. Itt rendeződnek a dolgok, mert benne vagy ebben a transformációban, ezekben a megújulásokban. Ez a kígyó itt a háttérben lehet egy hölgy is. Előfordulhat, hogy segít neked, vagy lesz itt egy közös út, egy közös nyaralás, de azt is jelentheti, hogy ez a kígyó, ez a nő figyel téged, hogy milyen úton haladsz. Ez a felhő azt jelenti, hogy vannak bizonyos dolgok az életedben, ami még olyan átláthatatlan. Amit ez a felhő még jelent, fél évet. Gondolj vissza arra, mi volt fél évvel ezelőtt, mert ez az esemény, vagy egy bizonyos személy most visszatér az életedben. Persze ez a fél év utalhat a jövőre is, hogy itt lesznek tervek, amit te fél éven belül megvalósíthatsz. És itt van a remény. Ezen a képen a főpapnő látható. Az jelenthet egy spirituális területet, mert ez érdekel téged, vagy ez a hivatásod. Amit ez a főpapnő őriz, ez a sorsok könyve. Tehát bízz abban, hogy minden olyan irányba fordul, ahogy a sorsok könyvében ez meg van írva, és pontosan ez a belső út, ez a sors út. Lesznek itt sorsdöntő változások. Ez a kígyó azt is jelenti, hogy eddig mellék utakon voltál, és most fontos, hogy ezen az arany úton menj, ahogy a sorsok könyvében ez meg van írva. Itt ezen a képen a munka látható, tehát lehet egy munkahelyi változás. Ebben az esetben ez a kártya egy szerződésre utal. De ha megnézzük ezt a képet, itt szerelemről, egy házasságról is szó van, és pontosan ezen munkálkodtok, hogy így rendeződjenek a dolgok, jóra forduljon minden. Itt ezen a képen Justícina istennő látható, aki uralkodik az igazság felett. Tehát meg lesz az igazság, megkapod ezt az elismerést. Azon kívül Justícia jelenti ezt a mérleget is, és a szimbolizálja a belső egyensúlyt és a párkapcsolatot. Tehát ez is fontos, az igazság, a belső erő, a belső nyugalom, és egy kiegyensúlyozott, szép párkapcsolat. A lelki társad még fogva érzi magát, mert vagy van még egy párkapcsolata, amiből ki szeretne lépni, vagy szomorú, ami a munkáját illeti, és szeretne egy munkahelyi változást,
vagy azt is jelentheti, hogy vannak nála félelmek, bizonytalanságok, amitől el kellene neki búcsúznia. De itt van a hír, a levél, és itt látható, tehát neki sikerei lesznek. Lezárja a múltat, kilép ebből a helyzetből. Itt ennél a kártyánál anyagiakról van szó, mégpedig jólétről, gyarapodásról, és ez, ami a jövőt illeti. Nem csak nálad, hanem nála is. Vagy van egy közös életút, a szerelem jó anyagi körülmények között. Amit ez a kép még jelent, az értékek. A belső értékek is. Te értékes vagy számára. És hogyan tovább? Itt újra ő áll a középpontban, tehát ő is hoz döntéseket. Lehet, hogy az ő döntése alapján lesz ez a sors döntő változás vagy fordulat. Ő átnyújt számodra valamit. És itt megvan a vidámság, tehát az, ami várható tőle, az örömöt okoz számodra. Itt ez az angyal téged szimbolizál. Itt vannak a kelyhek, tehát érzelmekről van szó. Ő szeret téged, te szereted őt. Azon kívül a hetes szám az utal a hold energiájára, és az jelenti a vágyakat, a reményeket, az álmokat, és ha te szerelmes vagy belé, és ő a te álmod férfia, akkor ez az álom megvalósul, hiszen ő közeledik hozzád, és itt lesz egy jó hír. Ő ezt átnyújtja, itt is látható ez a levél. Ugyanúgy, ahogy a sorsok könyvében ez meg van írva. Ezt jelenti ez a fő papnő kártya. És én kívánok neked egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dender Rám!